Ne legyen kínai befolyás Magyarországon. Orbán Viktor ellen azt hiszem ez az első, ahol meg lehet nyilvánulni nagyon-nagyon hosszú ideje. Természetesen a Fugyan Egyetem ellen is, ami személy szerint valószínűleg kevésbé bosszantana, hogyha előtte a CEU-t nem küldték volna el. Budapest vezetés elhatározta, hogy egy diákvárost épít Délpesten. A döntést azonban keresztül húzta a kormány, amikor a terület jó részét odaígérte a kínai Fudan Egyetemnek. A döntés ellen most tüntetés szerveződött, amelyen Karácsony Gergely is beszédet mond. Mi pedig kijöttünk, hogy megkérdezzük a tüntetőket, miért zavarja őket egy kínai egyetem ügye. Abszolút nem értek egyet ezzel a Fudan Egyetem megalakításával, úgyhogy az, hogy magyar diákok szinte esélytelenül jutnak be, teljesen ingyen, magyar pénzből építik fel, kínai munkásokkal, semmit nem volt az országnak, csak politikai haszonszerzés. Ami miatt most itt vagyunk, amit akarunk, az a diákváros. És amit nem akarunk, az az 500 milliárd forintból a magyar adófizetők pénzén felépített kínai elitegyetem. A Fudán ügy a Fidesz végső és teljes erkölcsi öngyilkossága. Szerintem teljes mértékben megkérdőjelezhető, hogy miért veszünk fel egy 450 milliárdos hitelt Kínától, miért fizetjük őket az egyetem tervezésért és megépítésért, és miért nem tudjuk ugyanezt az összeget a magyar egyetemekre fordítani. Konkrétan többe kerül a Fudannak a felépítése, mint a magyar egyetemeknek az éves támogatottsága. Van 2 gyerekem, és nem hiszem, hogy az ő jövőjüket ezzel kéne befolyásolni. Nem magyar diákok kárára épüljön meg egy ilyenfajta beruházás, aminek nem látjuk a megtérülését, nem közeljövőben, távoljövőben sem. Én annó a CEU-ra jártam, és nekem ebből a szempontból még inkább szálka a szememben, hogy a CEU-t elüldözték, és a helyére hoznak 540 milliárdból egy kínai egyetemet, aminek benne van az alapító okiratában, meg az SMS-ében, hogy nincs gondolatszabadság, hogy a kínai kommunista párt szellemébe kell nevelni a fiatalokat, ahol az oktatóknak és a diákoknak több mint a fele párttag. Szerintem ez elfogadhatatlan egy nyugati értékrenddel rendelkező, de akár egy jobboldali keresztény magyar értékrenddel rendelkező valaki számára is. Márciusban elkezdtünk aláírásokat gyűjteni a diákváros ügyében, és már akkor azon gondolkoztunk, hogy kell egy tüntetést csinálni, hogy még erősebbé tegyük ezt az ügyet. És ez volt tehát az egyik apropó, hát a másik apropó pedig egyébként az, hogy ez a gyülekezési korlátozás, abszurditás, amit a Fidesz csinál. Erre szerintem rá kellett lépni, és meg kellett mutatni, hogy mennyire nevetséges ez az egész. Mindenképp ki kellett jönni, mert nagyon rég nem engedtek, most is nehezítik, ahogy lehet, de hát ez most egy hívó szó volt. Ez szerinted inkább a Fudánról, vagy inkább a kormány ellenről szól ez a mostani tüntetés? Őszintén szerintem a lezárások alatt eléggé felgyülemlett konfliktusok és nem tetszés az, ami most lényegében felgyülemlett. Most, hogy végre lehet tüntetni, lényegében az alapítványi kiszervezések, az önkormányzatoknak az önkormányzati támogatásoknak a visszaszorítása, ez most mind felgyülemlett, és most van lehetőség tüntetni, ezért is jönnek ki. Az egyetemet működtető alapítványban az államnak nem lesz többségi tulajdona, így a beruházásra nem vonatkoznak a közbeszerzési szabályok. A valóságban tehát egy közpénzből létrehozott magánvállalkozást látunk. Szerintem egyre többen értik meg azt, hogy itt kormányváltásra van szükség ahhoz, hogy az a hihetetlen rombolás véget érjen, amit például az elmúlt 3-4 évben is akár csinált a Fidesz. Mert nagyon ellenzem ezt a rendszert, mert lényegében tönkreteszik ezt az országot, visszaállítják a kommunizmus szintjére, ami nagyon nem kéne. Én azt szeretném, hogyha Magyarország Európához tartozna. Egy bölcs magyar politikus mondta azt, hogy a szabadság jön nyugatról, és az elnyomás keletről, és nem szeretném, hogy Kína befolyást szerezzen Magyarországon. Mindannyian vegyetek részt a kínai egyetemről szóló budapesti konzultáción, és szavazzatok a 4 kérdésre 4 nemmel. Mi ezt nem szeretnénk, tehát hogy mi nem tekintjük a barátunknak a kínai kommunista pártot, és most még egyőre idegesítjük őket, aztán hát ki tudja, milyen ellenállási formák lesznek még, de én azt gondolom, hogy minden eszközzel meg kell akadályozni, hogy a Fudant felépítsék Budapesten. És sóhajthatunk végre boldogan, egyszer mindennek vége van. Egyszer mindennek vége van. Egyszer mindennek vége van.